Üdv népek! Folytassuk is a Kushita királyságot, úgy gondolom a Imperátor Rómot a Kushita királysággal. Jó kezdés, igazi belépő, na de... Valamiben el kéne mélyedni végre, mert most az oké, hogy így el tudtunk taposni egy ilyen semmilyen országot, mint az Alva, hogy más tudom, milyen mi volt a neve, de most már valami komolyabbat is kéne csinálni. Nem tudom mik... kereskedelem? Igen. Decisions, diplomácia. Lakik utálnak minket. Aggressive expansion és a különböző kultúra csoport miatt. Igazából mindenki utál minket, jelenleg az agresszív expansion miatt, ugye minél közelebb vagyunk egy országhoz, annál jobban fog utálni minket az agresszív hódítás miatt. Jelen esetben Boras, amit már kinéztem, mint következő áldozat. De lehet, hogy ezzel kéne. Ja nem, mert az Egyiptom kliens állam, akkor ezzel nem folytatjuk. Akkor az lesz a terv, hogy... ami délre van tőlük, az, tőlünk, az meghódítjuk. Axumot például, meg mit te, hogy Kleopátra nevű feleség van ennek a csávónak. Tehát Axumot például, nem tudom, Gwanarát, mit tudom, és akkor itt majd a darab félszigeten valamire átmegyünk. Itt is megpróbálunk hódítani, és akkor utána próbáljuk meg Egyiptomot térdre kényszeríteni. Hát, kezdjünk is egy claim-eket fabrikálni. Fabricate claim. Province of Meroe, de az nem tudom, hogy pontosan mekkora területet tesz ki. Aha, egyenezt a kettőt. Tehát itt is két területet, úgy mint a előző videóban. Na mindegy. Mit tudunk építeni? Szóval Meroe, tudunk csinálni egy... Mit csináljunk? Training Camp, Fortress, Granary. Építek két szintnyi Granary-t, egy Fortress-t, egy Training Ground-ot. Jó, és akkor be is telt a limit. Nem tudom, hogy mire lesz jó majd. Melyik a legnagyobb település vajon? Aha, ez az Alana. Akkor ide is építünk egy marketplace-t. Meg egy erődet. Jó. Jó, egyáltalán csekkoltam, hogy egyáltalán pozitív a bevétel, hogy így most így meg tudjuk túlköltekezni. Hoppá, elnézést. Jó, tehát a főpapunk építetni akar egy templomot. Rend költségvetést keres Isis templomához. Hát, építsük meg, miért ne. Kapunk érte Religious Power-t, ha már jelenleg csődbe mennénk, ha... elfogadnánk, de fogadjuk el. Építsünk templomot Isisnek. Egy pár hónap alatt úgyis újra megint pozitívan leszünk pénzügyileg. Ahogy ilyenkor 0,2-vel csökken a loyalty. The strength of spirit belonging to the Kushan people knows no bounds. Seeing that Kushas are nearby close to the relic, they couldn't collect the offering has to trade off. Jó, tehát az emberek, a lakosok összegyűjtettek annyi pénzt, hogy is felajánlották nekünk, hogy ne menjünk csődbe. Ez jó dolog, nem tudtam, hogy ilyen is van. Na, ezt most megnézem, hogy ez mit tud. Ilyen technológia. És level 1. Aha, és ahogy mondtam az előző videóban, ugye, hogy megjelentek most különböző kutatások. Heavy Infantry Discipline. Na, én ezt kiválasztom, nekem ez kell.
A maradékkal várok, tudnék venni még egyet, inkább várok, mert nem sokára betelik ugye ennél a kettőnél is, és akkor kiderül, hogy ők mivel tudnak szolgálni. Granary mindjárt felépül, elnézést, így itt. Így. Renovation. Na. Na, tehát az egyik család feje segítséget kér, hogy renováljunk egy templomot. Renováljunk, igaz, hogy hát nincs rá pénzünk, de renováljunk. Reméljük visszakapjuk az árát. Nem sokára, már nem az árát, hanem a... Inkább úgy mondom, inkább megint pozitívan leszünk. Aksumit, local power. Micsoda? Basszus! Lázadást szítottak Aksumban az egyiptomiak. Mikor a nyomorékok, ezeket megtámadom. Meg tudom támadni? Take me away. És a borán revoltra nyomok az üzenetet. Nem tudom, hogy kibírja a manpower-om, de nem érdekel. Gyerünk. De most... Erre nem számítottatok, mi? Mi? Miért van... Miért van rögtön elfoglalva? Várjunk csak itt, most a technológiák megint beteltek. Igen, és megjelentek ugye új. Mi ez az FUG? Ah! Tehát ez egy ilyen B meg B jegyzés, hogy ugye akik mondjuk elszöktek rabszolgák és elkapták őket, azok ezt a jelzést kapták, meg gondolom izzóvassal. És ja, hát ez ugye jelező a társadalomnak, hogy ők veszélyesek és hajlamosak lázadni. Grain Rations-t fogom választani, mert az kicsit növeli a népesség növekedést. Ja, ez az én 7 pontos családvédelmi, nagyon hagyjuk a francba. Nem mondtam semmit. Csak foglaljuk el ezt a nyomorult várat, aztán... Kész. Igen, tehát az ostrom az még a vak is látja, hogy ez Detto Europa Universalis. Hát ezen... Ezen nincs mit magyarázni. Nagyon jó. Nőtt egy gyerekem, született egy lányom. Aha. 250-en védik az erődet, meg tudnám amúgy rohamozni. Order Assault, ja. Nem fogom elrendelni, felesleges. Be gentle, nincs szükségünk pusztításra. Én nem tudok tovább menni. Ja, mert ugye magának a Aksumnak, vagy borásznak nem üzentem halat, úgyhogy... Úgyhogy ugye nem tudok tovább menni, csak ennek a felkelésnek ment a hadüzenet, hogy szólt. Viszont ha már itt vagyunk, akkor halat üzenek nekik is, mert miért ne? De nekik már ott van... Akkor nem üzenek halat. Ja, ott van nekik Aksum is. Szövetségesnek. Tehát két település valahol összeveszett, hogy ők jobbak, mint a másik. És mindegyik elkezdett agyatlanul termelni. Úgyhogy én annak örülök. És be tudom ide tenni, hát hülye vagyok, hát ugye ez a felkelés. Sőt, igazából meg se támadom őket, megvárom, amíg visszafoglalódik. Márint elfoglalják Borassát, úgy, én meg bevonulok oda, és elfoglalom én. Így. És akkor már az enyém lesz. Ó, de hogy itt... És én meg folyón átkelek, ugye?
Nem kell félni, ez az ütközet, ez már meg van nyerve, szerintem. Kicsit még mindig fura, hogy lelassul harc közben az idő. Ennyire ugye azért nem izgalmas a csatának az animációja. Kicsit fura. Ahogy gyorsan utána néztem, hogy nem lehet megváltoztatni ezt a rendszert, de ahogy nézem, nem lehet. Mindegy, nyomjunk tovább. Ami területet lehet, kiszakítunk belőlük majd. Jó, 100%. De mi? Ja, Istenem! Már! Mindegyleg azt a kettőt elfogalom. Rohadjatok meg, mocskos. Mik vagy topti, borásziak. Csak nem tudok átmenni. Access. Nem adnának átkelést. Hát csak küldök még ajándékot. Akkor mi van? Akkor sem engednek át. Júliusig nem küldhetek újra diplomatát. Nem engednek át akkor sem. Inzultat nem akarok küldeni, akkor improve relations. És akkor meglátjuk. Nem lenne, hogy ott ragadna az a pár tízezer ember. Persze, küldök nektek. Mit csinált? Trader utat akarnak. Wild game. Wild game from that vad. Ugye wild game az ugye nem azt jelenti vad játékot, hanem az ugye... Az esetben van, hogy vad, hát vadász, levadászható állatot jelent. Ugye például van a game bird kifejezés sem azt jelenti, hogy játékmadár, hanem hogy ilyen... Például, amit a sólymászok használnak madarat, az a... Sas vagy sólyom, hát benne van a nevében ugye, hogy sólyom. Erődet akarnak építeni. Építs haver, hajrá! Várjék egészségedre. Na, engem csak az érdekel, hogy átengedjék, mert hiszem, hogy hamar fogják átengedni az embereimet. Szerintem én itt megfelezem ezt a sereget. És az egyiket átküldöm durájva. Itt attrició van. Micsoda? Na tehát az egyik karakter akar valami hivatalt, a másik még nem örülne neki, ha megkapná, de ennek nagy, annak, aki nem akarja, hogy megkapja, annak nagyobb a lojalitéje, ezért odaadom a másiknak a melót, ha örüljön. Született egy lány megint. Ez a család, két mosolygós gyerek, egy-két profilval fényképezett. Jó, kicsit nem tudom mennyi lesz, hogy itt bonyolult ellavírozni a karakterek között. És igazán nekem az a probléma, hogy nem tudok hogyan visszamenni a saját területemre. Ezek a retkek nem akarnak átengedni. Küldök nekik megint ajándékot. Nem akarnak egyszerűen átengedni. Na, most nem engednek át. Itt akkor fabrikáljunk lémet. Istenem. Ott fognak meghalni az embereim. Folyamatosan szívódik le a manpower. Ah, mindegy, válaszunk egy omen-t. Reszef áldása.
National Manpower-t fogja növelni. Hát, ha az kitart addig. Uha. Foglalkozni kéne a family-kkel, ugye? Oké, közben rájöttem, hogy mik ezek a Scorned Families-ek. Ugye minden... itt van, hogy mennyi adót fizet. Ugye az adó mennyi, hány százalékát fizetik be ezek a családok. És hogyha nem éri el 2%-ot, akkor ezek Scorned Family-k lesznek. És ezt úgy lehet ugye... elhárítani, ha pozíciókban nevezünk ki tagokat, tehát amiben már tudják fizetni ugye az adókat, meg ilyeneket. De mivel nálam nincsen szabad pozíció, azért senkit nem fog sehová se kinevezni, úgyhogy így jártak. Azt kell, hogy mondjam. Ezt megnyomjuk, ez csökkent az Aggressive Expansion Impact-et. Ez is kell, jó. Ez meg gyorsabban csökkenti a már meglévő Aggressive Expansion Penalty-t. És... várj, mit akarsz? Barátok határokon túl. Jó, elfogadom az ajándékokat, hogy most ez a borász küldött nekem ajándékot. Na, és most már át is engednek a határaikon. Ha minden igaz. Úgyhogy megyek is haza. Indul a Jar Jar haza. Na. Aztán páran azt hiszem itt kapcsolták ki a videót. Addig még nem tették volna. Na, legyen Grand Temples, és ez az Omen, az Omeneknek a hatóidejét megnöveli, tehát tovább fog tartani. Most az emberünk hazaértek. Végre. Végre növekedhet újra a manpower. Jó alacsony a bevételem, most nézem, tehát épp hogy nő. A kincstár. Kéne valahova egy piac, mondjuk itt az alvában van. Nem itt egy training ground-on, akkor ide építünk egy piacot. Hogy összesen 5 buildingem lehet, és ezt nem tudom mondjuk kitolni valahogy. Több legyen mint 5. Több lehessen mint 5. Pontosabban. Igen, itt ugye mindig vannak használaton kívüli trade rútak, de nem értem, hogy ez hogy működik. De mi az, hogy az egyiknél egy pipa van? Ja, tehát, hogy azzal lehet kereskedni, jó van. Értelemszerűen. Jó, vigyünk zöldséget. Ó! Tehát azokkal nem tudok kereskedni, mert az csak az Overlord kapja meg. Tehát Egyiptom, mert ugye ez itt éppen egy kliens állam. Kívül van a Diplomatic Range-en. Ah, kirázott a hideg. Kívül van a Diplomatic Range-en, igen. Ők nem kereskednének velünk simán. De nem is... de én importálni, amit exportálni akarok gyümölcsöt, nem... kivinni. Nem tudom, hogy itt hogy működnek ezek a trade route dolgok. Annyira még.
azt látom, hogy a trade action-ok azok nem így működnek. Ja. Rá kéne jönni, úgy érzem, hogy ez egy fontos aspektusa a játéknak. Van értelme, hogy országon belül kereskedni. Itt látom, hogy ezeknek a provinciáknak van éppen surplusa, tehát felesleges egy zöldségekből. De ezek meg csak simán nem. Hát akkor ezt majd még kicsit később, lehet, hogy majd egy külön fogom eldönteni, hogy mit tudok ezzel kezdeni, és mit nem. Egy törzsi főnök. Igen. Valami borászi ember küldötte nekem, hát kedveskedést. Nincs szükségem a barátságodra, úgyis nem sokára eltaposunk titeket. Amint nem lesz végre a szövetségesetek. Axum meg Jeha. Melyik az a Jeha egyáltalán? Ez a kicsi. Axum az meg a nagy, majd a nagyobb. Mennyi emberre lehet ezeknek olyan? Ezt hol látom vajon? A manpower-e éppen nem túl nagy, de mondjuk az éppen nekem se. Ezeknek se, meg ezeknek se. Van egy terület, ahol nincs helytartó? Hát nevezzünk ki egyet. Ó, akkor tényleg mondjuk az egyik családval, amelyiket befogadtam, ugye? Nem tudom, hogy ezt hol kell megnézni. Government. Sholows. Milyen. Technológia. Igen. Karakterek. Na, családok. Melyikőtök van a legrosszabb helyzetben? A Senuid Familia. Ő tehetségesnek tűnik. Nem tudom, valahogy így kijelölni valaminek. Mindegy, Lidiada Senuid. Aztán mindegy, ezt mire megtalálom itt. Azt sem biztos, hogy... Na, itt van. Lidiada Senuid. Őt kijelölöm helytartónak. Ide. De ha esik nekik meg is van a 2%-uk, nekik már van hivataluk, ugye? Pont helytartójaként. Wow! Oké, ez kvázi ugyanaz, mint az előbb, hogy ugye ajándékot akar küldeni, és... tehát ugye erről a kis területről beszélünk, erről a kékről itt fönn. Itt ez. Ez a Dodekaskoinos. Jóban akar lenni velem. Legyen, fizes. Ja, nem azt akarta, hogy én fizessek neki, és úgy leszünk jóban, aha. Jó, hát akkor fizettem. És most jóban vagyunk. Elméletileg. Tényleg nagyon rá kéne jönnöm, hogy működnek ezek a kereskedelmi útvonalak. Borász inzultált. Nagyon jó, remélem, hogy megbánják. Nem tudom, hova tudnék, és hogyan tudnék kereskedni. És ide.
Tehát most Dél-Núbiából importálunk. És ez hol van a Dél-Núbia? Dél-Núbiából importálunk fűszert Merőjébe. És most az emberek ott boldogabbak. Kaptam ajándékot. Megint az emberek összedobták a pénzt. De jó fejek! Hihetetlen. Na jó, és akkor... tudom én, mi kell nekem? Azt tudom, mi kell nekem, hogy ezek itt katonai! Na, ez egy kicsit ilyen viktoriás vonulat, ez a kereskedés dolog. Mit importáljak? Azt tudom, hogy mi kell. Vasat? Tudok importálni? Nekem az van vasam. Jó, egyelőre azt csinálom, ha van pipa, akkor legyen livestock. És akkor mit tudom én, halut. És akkor örüljenek neki. Tehát most Meroe bal lesz elérhető livestock. És az entire country gets the following benefits. Tehát a szabad emberek promotion costja. Tehát a szabad emberek kijelölése, mondom, rabszolgákban 10%-kal csökken. És Meroe az meg... Hát ott meg a populáció fog egy kicsit gyorsabban növekedni, jó? Oké, lassan kezdek látni valami értelmet a dolgok mögött. Gyakorlatilag akkor ebből az oratóri pávából, amit fönn van, abból fog tudni diplomáciai akciókat végrehajtani. És akkor jól lenne tudni, hogy melyik ez az Atravász nevű provincia, amelyet itt beklémelem. Ja, most már látom, tehát ez az egész gyakorlatilag. Jó. Gyűjtik az embereket. Lehet, hogy valami rosszat sejtenek. Mondjuk. Van benne valami. Rosszra készülünk, ami őket illeti. Ó, lecsökkent a stability-n. Ezt tényleg arra rá kéne érni, hogy hogy a francba tudom azt növelni. Ugye az Európa Universalizó volt egy külön ilyen stability fül. De azt itt nem láttam. Hát lehet, hogy itt ennyire közvetlenül nem tudok vele folyni. Vagy majd csak egy kiegészítőben? Ki tudja? Ó. Oh. Ő nem lojális. Mert nem vagy lojális. És mire volt jó. Ez loyalty. Aha. Ez pont ő. Petubazis Alarus. Aha, valami hivatalt akar megszerezni. Gondolom, ha nem adom meg neki, akkor valami rossz fog történni. Ha neki adom, akkor azt írja, hogy zsarnokságot kapok. Hát akkor azt mondom, hogy nem. Akkor szevasz, haver, azt csinálsz, amit akarsz. Engem nem érdekelsz. Diplomatic reputation, human conduit. Emberi vezetők. Legyen az. Én tőlem. Ha már megint akar valamit ez az ember. Oh, he is the researcher and he is... Ja, hogy ő felel most a vallási kutatásokért?
családom tagja. Ahogy az Alarid dinasztiában van. Nekem ennyire nem fontos, hogy itt fizessek neki. Hát valamennyit adok neki. Hát ha hajrok leszünk és meggondolja magát itt a hülyeségeivel. Istenem. Publikusan dicsérem, sőt, feláldozok neki egy bikát az ő nevéért. Remélem működni fog. Nem, nincs meggyőző. Jó, tehát ez a befriend dolog, ez amilyen event a chain-t, eseményláncot fog elindítani. Jó tudni. Furcsa, hogy ez a militári fül, ez csak kb. Ilyen tradíciókra való. Micsoda? Tehát állítólag a istentelen életet élek, és ezt a főpap ez nem tolerálja. És hogyha nincsen vallási vezetőktől támogatottságom, akkor legitimációm fog csökkenni. Tolunk nekik egy adományt. Ezt biztos szeretni fogják. Hogy van itt valamilyen mutató, vagy valami, ami megmutatja, hogy ki most rám a legveszélyesebb politikus, vagy karakter, vagy valaki. Valaki meghalt. És ő ki volt? Ez egy jó kérdés, mi? Most van egy üres pozíció, egy Amerautriet. Aha. Tehát ez a birodalom vagy a királyság vezetőinek biztonságért felelős ember, és ő szervezi, megvezeti a testőrséget. Jó, én húzok egy merészet, és valamelyik befogadott dinasztiának fogom adni a címet. Csak kinek? Gondolom olyan kének, akinek jó a militaria. Például neki. Horemakhet Ezanid. Horemakhet Ezanid. Pont itt van, jó. Jó, ő megkapja. És akkor látom, hogy ez nagyon segített volna nekik, fölment 1%-ra cumójuk. Jó, mondjuk ez egy elég tekintélyes család, úgyhogy gondolom nekik több hivatal kell. Renovation megint? Csináljad. Omen. Na mit válasszunk? Lehet, hogy ilyen omenekben lehet növelni a stability-t? Aha, sacrifice to the gods, és az növeli majd a... Értem, jó, csinálunk egy áldozatot, ami növeli a stability-t. Jó, ezt jó tudni, örülök, hogy megtaláltam. És... Nem
tudom, Blessing of Anubis National Tax-et akarunk nevelni. Szeretjük a pénzt. Micsoda, Insanity of Iti Keper... Kepekhare, és kicsoda az az Iti. Ki vagy mi az az Iti? Kerperkare Iti Gains Lunatic. Én vagyok az... He is the Iti of Kush. Ez ami király? Lehet? Királyi cím? Vagy valami ilyesmi? Az lehet szerintem az Iti. Oké. Okay. Ja, megőrültem. Oké, okay, jó tudni. Kb. Alkalmatlan vagyok a vezetésre, nem tudok lemondani. Ne kéne mondanom, van egy olyan érzésem, mert alkalmatlan vagyok a birodalom vezetésére. Növelek még egy stability-t. Akkor legyen kettő. És már jó sok pénzünk jön be így. Az Omen-nel együtt. Trade. Jó, a trade-et ezt majd nagyjából értjük, akkor próbáljunk meg valami personal interaction-ökre rávenni. Ha tudunk, ott tudunk választani egy tradition-t. Spare of the Kingdom-ot fogom választani. Növeli a könnyű gyalogság védekező képességét. Jó, nézzük. Család legyen mondjuk a... Ő mit tudok vele csinálni? Földbe tudom döngölni a reputációját. Tudok tőle támogatást követelni az örökösömnek. Igazából ennyi. Barátokká tudunk válni, jó, de azt ugye már mond, azt már megnéztük, hogy az mit tud, vagy milyen. Lefizetni, de miért tudnám lefizetni? Lehet, hogy vannak olyan törvények, amik... Vannak olyan törvények, amiket csak mint én bizonyos szavazat szám esetén tudok. Possible successors. Aha. Tehát ők itt a trónkövetelők, ez a három, ő meg az örökösöm, tehát ő kvázi ő fog örökölni. Succession support. Hú, ennek rohadt nagy a támogatottsága lehet, hogy ő az... Én szerintem az a fiam ő is. Aha, igen. A fiam ő is, csak a fiatalabb, ő még 15 éves, másik meg 20. Jó, oké, erre is rájöttünk. Matematika. Pitagorasz matematikát adoptáljuk, gyerünk. Jó, érdekes rendszer. Működik, ahogy működik itt a technológia gyakorlatilag. Működik, amúgy igazával. Érdekes. És elég könnyen megérthető. És kérdés az, hogy mikor tudnék neki menni ezeknek. 6000, 13000 manpower ennek is, 6000. Nem tudom, nekem az egy maximum manpower. Manpower-nél lenne érdemes egyetem partnernek neki menni. Ha ő az, akit kineveztem, hogy a testőrség parancsnokának, azt hiszem. És mit akar tőlem? Vian voicing his opinion support of Kevin Allers and Kors Assembly. Tehát ő valami támogatóm akar lenni, vagy már támogatóm? Sycophantic actions may be transcended, most is better than a voice against. Ja, aha, tehát ez most az a hűségességét növelni. Meg tudjuk dobálni tojással, vagy mi van? Itt nem értem teljesen. Ja, igen, ad a másik bólogató János, ugye igen ember. Legyen, jó.
Elfogadom támogatónként, az mindig jól jöhet. Amit kaphatok, ami bővebb információt arról, hogy mit tudom én, emberek mennyire boldogok meg. Most értem, hogy ennyien vannak. Itt és itt. Culture distribution. Héber, aha, tehát vannak meroitikus kultúra, meg héber, kemetik vallású, meg zsidó, és meg a népesség megoszlásban, meg hát legtöbben ugye a polgárok, meg a szabad lakosok vannak. Ez még van sok. Monthly maintenance, elég drága. Barbárok. Starving population, mi van? Ezt nem hagyjuk annyiban. Vagaries of store, a state fiagyok. Why the court is in session afternoon? I don't know man by the name of Amazus. Stood to give a rushing speech on the subject of recent pirate raids, tehát ami ugye most történik. But his argument is ultimately unsuccessful. Many heads were turned by the beauty of his oratory. Perhaps this is someone who will keep an eye on hat. Tehát ez ami ember, aki igaz, hogy sikertelen felszólalást csinál, de néhány embert azért mégis csak sikerült, hogy néhány embernek felkeltett az érdeklődését. Jó. Csoda, ja. Technológia. Elérte a level 2-t, az Oratory Advances. Jól látom, akkor a Religious Advances is. És tudnánk is valamit választani. National Commerce Income-ot nyomjuk, nem tudom mire jó. Jó, hát tehát pénzem az van bőven. Pretender support, mi van? Mi van vele? Disloyal preferred heir Theos Alarus. Aki? Okay. Aki... Aha, tehát ez a gyerek, mert ez a csávó, ő a másik fiamat támogatja. Ha jól szedem ki a információkat. A másik fiam annyira nem lojális. Na mindegy. Tudom, mennyi időbe telik, amíg felérek oda. Kicsit, mintha lassan haladnának a egységek itt. Tényleg ennyi időbe telt vajon? Valóságban is még felért ilyen messzire. Szolebnél megütközünk. Hát ezt nem gondoltátok át, srácok. Sailave Revolt crashed. Nem, ezeket kegyetlenül leverem, nincsen kegyelem. De ezek csak valami rabszolga felkelők voltak, ahogy nézem, tehát a rendes raiderek azok még mindig itt vannak. Nem baj, ezeket is leverjük.
Középfaluk megsemmisítve, minden. Nagyon jó. Húzzatok innen, srácok. El lehet tolni a biciklit. És erre visszajönnek. Isten, off, tovább hagytok. Barbarians defeated. Jó. Akkor menjünk vissza merőjébe. Ahol tudok plusz egy city buildinget építeni, de nem tudom, hogy mind múlt. Mindegy, építik egy marketplace-t. Ez mindig jó. Training field az a local manpower-t növeli. Az commerce income, local civilization level. Ha granary, az meg rabszolga populáció boldogságáért és a népesség növekedésért felel. Na. Na tehát az van, hogy ez az ember, a helyi tartó, akit ugye kineveztünk ennek a két területnek az élére, mindenféle luxus partikat tartott a Durai nyári palotában, és ez ugye nem tetszik az embereknek, akik ott élnek, és valami igazságtételszerűséget várnak tőlünk. De hát most választhatom, hogy fizessen a városnak, akkor csak kicsit növel, csökken a lojalitéje, követelhetem a lemondását, akkor ilyen rohadtul csökken a lojality, de akkor ugye megnyugodnak az emberek és növekszik az adóbevétel is, vagy azt mondom, hogy nem érdekel az egész. Azt mondom, hogy mondjon le, ilyeneket nem csinálunk. Mondjon le! Kinevezünk itt egy új helytartót. Kit nevezzünk ki. Ugye ő volt az, ő most hát ilyen minőségében megbukott. Úgyhogy kinevezem mondjuk Nakhrotep Senuidat, hogy a családot mégiscsak ott tartsuk. Igen, pont őt, jó. És akkor itt talán jó lesz, de szép népes családokat emel. Ezt családoknak nyújtottam menedéket, basszus. Prominence, popularity, loyalty. Ez Marshall. Lecsökkentem a reputációját. Nullára. Jók a barátai? Jó van. Itt be kéne fektetni valamibe. Csak nem nagyon tudok. Ja, itt már van eleve egy épület. Akkor ide megépítünk egy... nem tudom mit. Granary-t építünk. Hadsereg ugye még mindig csak tántorog hazafelé. Na jó van. Uraim! Ennyit erről a részről is. Kezdem megérteni a játékot. Azt hiszem. Nem azt, hát ugye természetesen nem mondom, hogy van olyan mély, mint az Európa Universalis ezekkel a kiegészítőkkel, amiket most rendelkezik. Ugye nyilván ez egyébként csak egy jól működő alap. Egy nagyon-nagyon jól működő alap. Látom már a logikáját, hogy mi, hogy működik. Szóval... ja. Most így elsőre túl sok mindent ilyen... nem tudok még mindig, hogy mire számítsak. Kíváncsi vagyok, hogy milyen mondjuk... Egyiptom ellen menni, tehát valami nagyobb ország ellen. Megpróbálok mondjuk a következő videóban valami... keményebb ellenféllel... akár neki menni ennek a hármasnak. Ja, szóval... nem tudom, mit akartam kihozni. Mindegy, a lényeg azt hiszem annyi, hogy köszönöm, ha ezt a videót is megnézted, még mindig nagyon ajánlom természetesen mindenkinek a játékot. Van benne potenciál bőven. Én sem értem teljesen, de kezdem megérteni. Szóval igen. Köszönöm, ha ezt is végignézted, és ne adj ki a következő epizódokat sem, fogjuk még bőven folytatni, hiszen végigjátszásnak tervezem. Hello.